Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el nektek az a személy, akire gondoltok. Hogy ez most milyen kapcsolatról lesz szó, azt nem tudom előre. Eddig többnyire párkapcsolatról volt szó, de az majd most megint kiderül. Talán tudjátok, hogy 3 különböző kártyával, 3 különböző sort rakok ki, és eddig még minden alkalommal harmonizált mind a 3, tehát ugyanarról szólt, csak más-más aspektusból közelítette meg ugyanazt a témát, úgyhogy most hozzá is kezdünk. Lássuk azt, hogy mit nem mond el az a személy, akire a néző gondol, mit nem mond el neki az a személy, 3 kérnék szépen, úgyhogy lássuk is, hogy mit nem mond el neki. És jó lenne, ha a néző tudná. És akkor a másik kártyát is megnézzük. Még egyet keverek rajta, bár mindig megkeverem jól előtte. Hopp. És kicsit csúszkálnak, de ő lesz az. Ő lesz az, aki jó lesz. Azt hiszem, ez megint harmóniában van. És akkor az utolsó sorba pedig a szöveges kártyák közül a ki nem mondott szerelmi érzések kártyája alapján mi az, amit szíve szerint elmondana, de most éppen nem teszi meg, úgyhogy ebből húzunk megint 3. Jó, hát akkor meg is van. Azt hiszem, hogy ez megint olyan, hogy érzésekről lesz szó. A legfontosabb itt középen a szeretők. Általában a szeretők lapja az a választás lapja, a döntés lapja, de itt az ábrázolás szerint nem csak a döntésről szól, hanem igazából ez a párkapcsolatról és a nagyon mély, nagyon elkötelezett párkapcsolatról szól. Ugyanakkor pedig úgy látom, hogy a felső sorhoz, hogyha ahhoz hozzáveszem, akkor azt látom, hogy a személy, akire gondoltok, ebben a kapcsolatban, vagy ezzel a kapcsolattal összefüggésben, vagy ennek hatására, tehát mindenképpen a veletek való találkozás következtében, vagy következményeként egy gyógyulási folyamaton megy keresztül. Na most ezt nagyon sokan nem tudják, hogy mit jelent ez a gyógyulási folyamat. Ez a gyógyulási folyamat legtöbbször azt jelenti, hogy az ember fia, lánya megőrül. Megőrül attól, ahogyan alakul körülötte az élet, hiszen előtte volt egy tök nyugis élete, előtte volt egy napi ritmusa, hogy reggel felkelt, elment a munkába, délután hazajött, esetleg ha lány, akkor megcsinálta a kaját, ha férfi, akkor leült a tévé előtt, kibambulták magukat, ha gyerek volt, akkor jó esetben foglalkoztak vele, kevésbé jó esetben azt mondták neki, hogy játsszál magadban, és ez így akár éveken vagy évtizedeken keresztül is megtörtént, ugyanakkor most meg történt valami a hatásodra, aminek eredményeként ez az egész nyugis élet felborult, és az tiszta káoszlá vált az élete,
Na és akkor erre mondja a kártya, hogy gyógyul a kardok négyesével. Hát mondjuk nem ez jutna eszünkbe a gyógyulásról, amikor ezt a szót halljuk, de valójában ez történik. Ugyanis a gyógyulás itt jelen esetben azt jelenti, hogy az alatt az idő alatt, ameddig ő ezt a nyugis életet élte, addig eltolta magától az élet feladatát, eltolta magától azt, amit a sors erre az életre rábízott, amit meg kellene oldania, egyszerűen csak belepunnyad. Persze van, amikor nem erről van szó, hanem direkt úgy lett megtervezve, hogy majd az élete második felében, vagy egy akármilyen időszak, tehát akármilyen szakaszban történik meg ennek az aktiválódása. Erről megvan az én saját elképzelésem, hogy milyen módon aktiválódnak. Ahogy látom a beszélgetések során, alapvetően 2-3 módot látok, amikor aktiválódnak ezek a úgymond beépített gyógyulási szakaszkezdetek, vagyis a karmikus feladatoknak a nekiállása, hozzákezdése. És tulajdonképpen a gyógyulási szakasz ez azt jelenti, hogy elkezdte a karmikus feladatainak a megoldását, befejezését. Ez a gyógyulás, amikor azt a karmikus terhet, sebet, amit esetleg előző inkarnációból hozott, vagy egy másik személy okozott neki ebben az életben, azt most nekiáll és feldolgozza. Többnyire úgy dolgozzuk fel, illetve akkor tudjuk feldolgozni valóban, hogyha beleállunk, és elkezdünk magunkba nézni, és elkezdjük értelmezni, hogy miért vannak így, miért történik velem ez az egész, miért így van, miért úgy van. Tehát amikor elkezdünk kérdéseket feltenni, és nem csak arról van szó, hogy menekülni szeretnénk, mert bizony én nekem volt olyan időszakom, amikor ez a hárítós időszak volt, hogy azt kértem állandóan, hogy hadd szökjek el valahova a világba, tök mindegy, hogy hova, csak el innen, mert már nem bírom. Na ez a gyógyulási szakasznak egyik jellegzetes tünete, amikor az ember kifutna a világból, mindegy, hogy hova, csak ne ott. Hát ezt mondjuk nem ezt neveznénk gyógyulásnak, pedig valójában, amikor itt erről beszélnek, akkor a lapok, akkor ez van a háttérben. Ugyanis, és akkor itt a Kejhek hatosa követi, ugyanis a múltban, és ez a múlt az lehet a gyermekkor, mint mondtam, vagy fiatalkor, de lehet előző inkarnáció, de lehet ősöktől hozott, tehát a családi karmában hozott generációs mintáknak a feldolgozása, mert ha ez a lélek azt vállalta be, hogy majd ő megoldja, már pedig ilyen rendkívül gyakran fordul elő, legalábbis akik hozzám jönnek, azoknál igen, és előfordul, akkor ezt jelenti itt a gyógyulás, de ugyanazt, amit elmondtam, csak az eredetét határozzák meg itt a Kejhek hatossal. És a Kejhek hatos jelentheti azt is, hogy a kettőtök kapcsolódása például egy lélektársi kapcsolat, ami kifejezetten azért működik, mint mondtam, aktiválni kellett benne ezt a gyógyulási szakaszt, ezt a karma, feloldás, megértést, meghaladást, és erre a legalkalmasabb egy lélektársi, és lehet, hogy élettársi is kapcsolódás. Viszont úgy látom, hogy a személy nem akar beleállni ebbe a feladatba, nem akarja azt csinálni, ami itt van, mint ahogy mondtam, én magam is úgy voltam annak idején, amikor ilyen szakaszban voltam, hogy menekülni akartam, egész egyszerűen bárhova, és hát nem is egyszer menekültem, tehát így konkrétan megesett. Szóval ez a ragaszkodós szakasz az azt jelenti, ez a érvék négyese, hogy nem akarunk szembenézni a feladattal, nem akarunk beleállni ebbe a gyógyulásba, mert
mert ott felelősséget kellene vállalni, ott szembe kellene nézni a saját tetteinkkel, meg kellene állapítani, hogy kinek, mikor, milyen fájdalmat okoztunk, meg kellene határozni, hogy miért tettük ezt, és utána azt mondani, hogy hát bocs, ennyit tudtam akkor és ott, vagy a másik személy ennyit tudott akkor és ott, és most ezen túl már csak azt tudom tenni, hogy őszintén megbocsátok magamnak, neki, és elkezdtek egy teljesen más életet élni, és megpróbálom helyrehozni, kiigazítani, kiegyenlíteni a számlát, tehát ha tartozok, akkor azt kifizetem, ha nekem tartoznak, azt viszont behajtom. Tehát maga a gyógyulásnak és az elengedésnek a procedúrája, azaz az én technikám szerint, az ez. És itt az érmék négyese pedig pontosan azt jelenti, hogy na ebbe ő aztán bele nem áll. Tehát most a személy a gyógyulás szakaszában van, ami a múltban eredezzik, de nem akar beleállni, mert ehhez ugye az kellene, hogy maga mögött hagyja azokat a régi dolgait, ugye mint mondtam az előbb, hogy föl kellene, szembe kell nézni magunkkal, és azt mondani, hogy akkor magam mögött hagyom az egész múltamat. Az egész, mármint a viselkedésemet, a gőgömet, a kevésségemet, a túlzott egómat, a túlzott férfi energiámat, ha nő vagyok, vagy a túlzott női energiámat, ha férfi vagyok. Tehát, hogy ezeket észre kell venni. De mindent megelőzi ez a döntés, hogy én ebbe beleállok. Illetve akkor tudjuk megcsinálni. Ha nincs meg ez a döntés, mint ahogy mondtam, hogy nálam sem volt meg, hogy többször megfutamodtam, akkor ez a szeretők nagy arkánuma, ez tulajdonképpen nem tölti be a funkcióját. De most nézem, hogy milyen érdekes 4-es, 6-os, és ráadásul még ez is egy 6-os, egy 666. És ráadásul itt a végén pedig a kardok királynője, aki a szívtelen, a jégkirálynő, aki pusztán a fejével gondolkodik, aki nem hajlandó a szívét megnyitni, hát aki hajlamos erre, hogy a ragaszkodást. És itt most eszembe jutott az is, hogy a ragaszkodás. Ragaszkodni mihez tudunk? Tehát például itt egy kapcsolatról van szó, akkor kapcsolatban nem tudunk ragaszkodni, nem tudjuk magunkhoz ölelni ilyen módon a kapcsolatot magát. A szemét azt igen, de amikor így ezzel ahogy a nő az érmét fogja, akkor érmeként, tehát egy anyagi tárgyként, egy valamiként tekintünk rá, és úgy ragaszkodunk hozzá. És ez a birtoklásnak egyik legfontosabb megnyilvánulása. Tehát amikor így nem tudunk elengedni valamit, akkor túlzottan erős ez a birtoklási energiánk, a birtokló hajlamunk, vagy a bennünk lévő birtoklás, mert például itt a szeretet megnyilvánulásánál gyermekkorunkban nem tanultunk meg szeretni, kinyitni a szívünket, nem tanultunk meg azt, hogy hogyan tudnánk úgy megmutatni az érzéseinket, és csak egy jégkirálynőre futotta belőlünk, tehát aki pusztán aggyal éli meg az életet, és nem az érzelmek terén, pedig, mint mondtam, a szeretők lapja az azt is jelenti, hogy itt bizony nagyon mély érzések lehetnek. És valószínűleg, mivel ez elég nehéz élethelyzetet mutat, amit itt most hátra kellene hagyni, amit itt most meg kellene gyógyítani, ami el kellene engedni, ezért van szükség egy lélektársi energiára, aki mint egy ösztönző ott legyen, és ezért van szükség
itt látható a háttérben egy angyal, erre az égi segítségre, amelyik hát támogatja őt abban, hogy ezt a döntést, hogy beleállok végre ebben a karma feloldásba, beleállok abba, hogy végre a sorsom útjára álljak, megvalósítsam a feladatot, és az legyek, akinek születtem, aki a küldetését, amiért a földre érkezett, azt megtegye, és itt most határozottan arról azt érzékelem, hogy ő tulajdonképpen ezt a gyöngeségét nem meri elmondani, hogy ő nem áll készen erre, hogy ő úgy érzi, hogy ő nem tudja megtenni. És itt úgy gondolom, hogy ez a legnagyobb probléma, hogy ő tudja azt, hogy ha ő beleállna, akkor neki egy csomó mindent maga mögött kellene hagyni, esetleg anyagi dolgokról is le kellene mondani, de egyelőre az esze nem engedi meg azt, hogy ő ezt megtegye, bármennyire is ott vannak az érzések benne, és bármennyire is feszítik őt az energiák, ő nem áll kész erre. És talán ez az, amit nem mond el. Lehet, hogy ezt így elsúnyogja, de őszintén szólva, én megint csak magamból tudok kiindulni, és általában azt tudom közvetíteni határozottsággal, amit én megéltem, illetve saját szememmel láttam, hogy ez nagyon-nagyon nehéz. Nagyon nehéz azt mondani, hogy beleállok. Na és akkor, bár itt most nincs itt, csak aztán, ha már mondtam, hogy magamról beszélek, tehát hogyha sokszor megpróbálja az ember elodázni, eltolni magától a karma feloldását, akkor jönnek a föntiek, és akkor megkérdeznek bennünket, hogy akkor most mi legyen. Mi legyen, megtaszítsunk mi, hogy beinduljon a szekér, vagy mit csináljunk veled. És akkor az többnyire ilyen toronyeffektusként szokott jönni, de itt még nem ott tartunk, bár ér még 4-es, azért az gyakran utal arra, hogy nincs túl messze már a torony. Tehát, hogy itt nem túl messze van már itt az, hogy az égiek közbeavatkoznak, és akkor muszáj lesz neki beleállni a feladatába. Jó, és akkor megnézzük azt, hogy akkor mi az, amit tulajdonképpen ő üzenne. Az első üzenet szerint azt mondaná el neked, hogy ugye itt úgy van, hogy annyira szeretlek, mint a hold maga vissza, de ezt így magyarul inkább úgy mondjuk, hogy annyira szeretlek, mint amilyen hatalmas az óceán, vagy mint amilyen hatalmas az ég. Tehát, hogy ő azt mondaná el, hogy milyen nagyon-nagyon mély érzések vannak benne. A második szerint éppen azon van, hogy megtalálja az elejét, hogy befejezze ezt a ciklust. Erről beszéltem, tehát így anélkül, hogy ezt így megint tudtam volna. Mint mondtam, ez a karma ciklusának, a karma körnek a befejezéséhez, ezt jelenti a kardok 4-ese, ezt jelenti a gyógyulás lapja, és ő pont ehhez gyűjti az erőt, és hogyha lenne hozzá bátorsága, akkor erről beszélne neked. És akkor itt azt mondja, hogy egy új perspektívát akar találni a kettőtök kapcsolatában, tehát egy új célt, egy új ösztönző erőt, ösztönző energiát, ami ő neki majd megadja azt a hiányzó bátorságot, azt a hiányzó erőt, ami ahhoz kell, hogy beinduljon. Tehát, hogy ő elmondaná neki azt, hogy ő valójában, hogy neki te az erőt adod. Még akkor is, hogyha mondjuk nem beszéltek,
és mint sokszor elmondtam, az energetikai kötelékes kapcsolatok, tehát amelyek ilyen nagyon mély kapcsolódáson vagy mély érzéseken alapulnak, ott mindig létrejön egy olyan energetikai szál, ami akkor is működik, hogyha az óceán túlsó partjának a túlsó végén, tehát a dátumválasztónál van például, akkor is működik, és azonnal érzékeli, hogyha benned valami változás van, és ő ebből az energiából próbál új erőt meríteni, hogy a kapcsolatotokat valami más céllal ruházza fel, valami olyannal, amelyik számára is egy erőt ad, vagy ami őt is felemeli. Azt látom, hogy ez megint egy olyan kirakás volt, ami nagyon-nagyon fontos, hogy tudjátok, hogy ez a személy, akiről esetleg nem tudtok róla, hogy mit csinál, mi történik vele, hát ő éppen egy ilyen karmalezárásban van, mindegy, hogy miről szól ez a karmalezárás, az biztos, hogy ahhoz, hogy a ti kapcsolatotok tovább fejlődjön, ahhoz neki ezen keresztül kell menni. Valamelyikben múlt héten vagy a héten volt erről szó, úgyhogy lehet, hogy ez annak a magyarázata tulajdonképpen, hogy milyen nehéz az az út, amin ő éppen jár, de minden esetre az látszik, hogy nagyon-nagyon gondol rátok közben, és nagyon sokat jelentetek a számára. Én remélem, hogy hasznos volt nektek, hasznos volt mindaz az információ, amit elmondtam, hogy jobban megértsétek azt, hogy működik az életünk, illetve amire én a saját nehézségeim, meg a mindenféle küzdéseim során rájöttem, és megtanultam, és akiktől én tanultam, azoknak a magyarázatát logikusnak találtam, mert nekem nagyon fontos, hogy nem csak hiszem azt, amit mondok, hanem az eszemmel is megértettem, elfogadtam, és mint itt mondtam, tehát hogy az elengedésnek feltétele, hogy azt úgy értsük, amit el akarunk engedni. Tehát, hogy azt mondjuk, hogy én el akarom engedni, de csak azért, mert el akarom engedni, az nem megy, az nem fog elengedődni, az nem jelent valódi elengedést. Meg kell érteni, át kell élni, és azt kell mondani, hogy elfogadom az ő nézőpontját, megértem az ő nézőpontját, és innentől kezdve már nincsen bennem semmi olyan harag, vagy semmi olyan negatív energia ezzel kapcsolatban, ami megakadályozna bennünket abban, hogy normálisan viszonyuljunk egymásra. Nem azt jelenti, hogy elfelejtettem, ha ő mondjuk cudarul bánt velem, hogy vagy hát azt a részt elfelejtettem, de azt igen, hogy megbocsátom, mert ő annyit tudott, kész. Én is ennyit tudok, kész. Tehát, hogy én azt osztom meg veletek, amit én tudok. Se többet, se kevesebbet. Azt mind megosztom, amit persze kapok, mert ilyenkor mindig kapom, hogy miről beszéljek. Tehát, hogy láthatjátok, kirakom a lapokat, és teljesen úgy jön, hogy sokszor mutatják egy képekben, vagy előttem emlékeket idéznek fel, és ez alapján tudom elmondani, hogy mi az, amit éppen most szerintem hallanotok kell. Abból a sok mindenből, amit megtapasztaltam már, úgyhogy remélem ez számotokra valami segítséget jelent, mert én azt szeretném, azért csinálom a csatornát. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszönöm, hogyha megírjátok a véleményeteket, hogy például ezt a gyógyulást, ezt ti eddig hogyan értelmeztétek, volt-e már ilyen gondolatotok korábban, hogy valójában a karmakör lezárásához való hozzákészülődést, vagy annak a folyamatát jelenti ez a gyógyulási folyamat, vagy esetleg más képzeltetek eddig róla, ezt szívesen elolvasnám, mint ahogy szívesen veszem a lájkot és
a feliratkozást is, ugyanis a YouTube-ot vezérlő számítógép ezek alapján jeleníti meg a videókat, és mint ahogy azt néhány nappal ezelőtt megnéztem, alig több mint 1/3 feliratkozónak jeleníti meg, így nyitásból. Tehát, hogy fogalmam sincs, hogy milyen alapon, de azt már igen láttam, hogy amikor több a like, vagy több a hozzászólás, esetleg a feliratkozás, akkor viszont nagyobb számban mutatja meg másoknak is, nem csak a feliratkozóknak. De most képzeljétek el, hogy még a feliratkozók 1/3-ának sem mutatja meg, főleg az ilyen típusúakat. Tehát na mindegy, szóval ezt látom. Úgyhogy ha ezért így lájkoljátok, hogy ösztönözzétek ezt az algoritmust, akkor hálás vagyok érte, és nagyon köszönöm, és mint mondtam, az 5500 feliratkozónál valami meglepővel készülök, és hogyha elérjük, akkor arról biztosan tudni fogtok, és azt szólni fogok. Úgyhogy mindenkinek minden jót kívánok addig is. Sziasztok!